Biztos veletek is előfordult már, hogy szerettetek volna egy képet sokkal nagyobb felbontásban látni, lehet, hogy azért, mert generáltátok mesterséges intelligenciával és túl kicsi a felbontása, vagy még régen készült valami régi fényképezőgéppel, és szeretnétek, ha sokkal nagyobb felbontással lenne, jobb minőségű lenne, hogy akár ha kinyomtatjátok nagyban, akkor nagyon szép nyomatot kapjatok. Ezt fogjuk ma megnézni, hogy hogyan lehet a legegyszerűbb módon felskálázni a régi képeinket, vagy a kis felbontású képeinket sokkal nagyobb felbontású képekké. Sziasztok, Pintér Zsolt vagyok az Emperor Pintyő csatornától, és nézzük is meg, hogy melyik alkalmazással fogjuk ezt megtenni. Ez a Chainer nevű képfeldolgozó, amit be fogok nektek most mutatni, már találhattok róla videót a csatornán, az elég rég készült, azóta nagyon sokat fejlődött már az alkalmazás, ott egy elég hosszú videóban mutatom be a folyamatot, hogy hogyan kell használni, hogyan lehet felépíteni egy bonyolultabb munkafolyamatot. Most csak kifejezetten azt fogjuk megnézni, hogy összehasonlítunk felskálázó modelleket, hogy melyiknek milyen minősége van, és ezt a Chainerben hogyan tudjuk megtenni nagyon egyszerű módon. A legegyszerűbb módja amúgy, az egyik legegyszerűbb módja a képek felkázásának, az az Upscale-nek a használata lenne. Ez amúgy ugyanúgy egy GitHub-os projekt, mint a Chainer, mind a kettő teljesen ingyenes, nyílt forráskódú. Az Upscale-t is fel tudod telepíteni ugyanúgy Windows operációs rendszerre, a Chainert úgy szintén az ugyanúgy Linux, Mac-es gépeken is fut. Az Upscale az így néz ki, hogyha elindítod, nagyon egyszerűen a felülettel kiválasztod a képet, hogy mit szeretnél felskálázni, melyik modellt szeretnéd használni, mekkora a felskálázás mértéke, mi a kimeneti folder, és már ha rákattintasz az Upscale gombra, akkor már fel is skálázza a képet. Illetve itt még a beállításokban meg lehet adni az, hogy mi legyen a kimeneti formátum, a tömörítés mértéke, illetve melyik videókártyát használja, hogy esetleg több videókártyád van, és meg tudod adni az egyedi modelleknek az elérési útját, ahol a letöltött felskálázó modelleket tárolod a saját gépeden. Itt az Upscale-nek a GitHub-os oldalán van egy ilyen Custom Models mappa, és ott van ez a Download this repository, ott lehet letölteni egy zip fájlt, és azt kellene kicsomagolni. Itt nagyon-nagyon sokféle ilyen felskálázó modellel találkoztok. De én most nem ezt szeretném megmutatni nektek az Upscale-t, mert tulajdonképpen semmivel sem többet hozzá, mint amit a Chainer tud, viszont a Chainer sokkal-sokkal több mindenre képes, sokkal jobban átlátod az egész folyamatot, és apróságokkal is kiegészítheted, amitől sokkal használhatóbbá válik, mint az Upscale, úgyhogy ezt most zárjuk is be, erre nem lesz szükségünk. A Chainer telepítése nagyon egyszerű, a GitHub-os weboldaláról rákattintasz itt a jobb oldalon a Release feliratra, és ott letöltöd a legfrissebbet, jelenleg ez az Alpha 0.24.1-es változat. Itt van Mac-es verzió, Windowsos, telepítős, kicsomagolós, Linuxos, választhatsz, hogy a te operációs rendszerednek melyik felel meg a legjobban. Hol találunk ilyen modelleket, ilyen felskálázó modelleket, amiket majd fogunk most használni? Erre a legjobb felület az OpenModel.db-nek a weboldala. Ennek a címét természetesen ugyanúgy, hogy minden weboldal cím, amit megemlítek, belerakom majd a videó leírásába. Itt láthatok egy konkrét modellt, ez a 4X Nomos 2HQ DAT2-es modell. Itt láthatjátok, hogy ez volt a bal oldalon látható eredeti kép, és a jobb oldalon a felskálázott kép, hogy elképesztő plusz részletességet ad az eredeti képhez. De mi is a felskálázó modelleknek a célja? Ugye, hogy egy alacsony felbontású, pixeles részletgazdagságát vesztett képből egy nagyobb felbontású, élesebb és részletgazdagabb képet hozzunk létre. Ezt a folyamatot nevezzük felskálázásnak, vagy felbontás növelésnek. Ezek a modellek amúgy gyakran mély neurális hálózatokat használnak, hogy képesek legyenek megtanulni, hogyan javítsák a képek minőségét, és a leggyakrabban alkalmazott megközelítések az a három,
lehetőség, az a tanulás példák alapján a konvolúciós neurális hálózatok és a generatív modellek. Ezeknek a nagy részét megtaláljátok itt, és ezeken belül is nagyon sokfajta féle van, a működési elvükben különbözőek. Például a tanulási példák alapján a modelleket nagyon nagy mennyiségű képadatokkal tanítják, ahol ismert a kicsi és a nagy felbontású kép közötti kapcsolat, a modell pedig megtanulja, hogy milyen mintázatok alapján tudja részleteket helyesen rekonstruálni. Aztán vannak a konvolúciós neurális hálózatok, ez a CNN-ek, a legtöbb ilyen modell az a konvolúciós réteget használ, amely különböző szűrők segítségével elemzi a képet, és ezek a szűrők képesek észlelni olyan mintákat, mint az élek, textúrák, színek, és ezek alapján névelik a részletességet. A generatív modellek pedig ismerősek lehetnek akár a képgenerálásból, például a BSR-GAN vagy a Swinier az generatív megközelítést alkalmaz, ilyenkor a modell nem csak egy szimpla képélesítést hajt végre, hanem új részleteket is generál, hogy a kép még valósághűbb legyen. Ezek a modellek a korábbi képi információ alapján feltételezik, hogy milyen részletek hiányoznak és kiegészítik azokat. Természetesen mindegyik modell használata a felhasználási esettől függ, hogy melyiket a legérdemesebb használatod, hogyha mondjuk egy ilyen rajzfilmszerű képkockát szeretnél felnagyítani, vagy egy élethű képet, akkor más és más modell az, ami a jobb eredményt adja. A Chainer alkalmazásban háromféle modellformátumot tudunk használni a képfeskázáshoz, a PyTorchot, az ONNX-et és az NCNN-t, és hogyha itt letöltöd bármelyiket az OpenModel DB-n, akkor nem kell megijedni, mert mind a háromfélét tudod használni, de az Upscape-ben például nem lehet használni ezt a háromféle modellformátumot, csak egyet. Nézzük is meg akkor a modelljeinket. Ezeket a fájlokat le kell tölteni a saját számítógépünkre. Én kigyűjtöttem nektek azokat a feskázó modelleket, amiket a legjobbnak tartok. Természetesen ez felhasználói preferencia, hogy melyik szerinted a legjobb, melyik felel meg a leginkább az ízlésednek, vagy a felhasználási felületnek. Itt az OpenModel DB weboldalán igazán sok közül tudsz választani. Általában mindegyiknél úgy néz ki, hogy itt vannak az adatok, kik készítették, milyen tanulási fázison ment keresztül, mekkora iterációval, esetleg még az, hogy milyen gépen készítették, milyen architektúrát használ, és a jobb oldalon van egy ilyen letöltés, ahol le tudod tölteni azt a fájlt, amire szükséged van. Általában ezt a PTH fájlt szoktuk letölteni, ezt mentsétek le magatoknak egy ilyen felskálázós mappába a gépeteken, mindegy, hogy hová mentitek, csak legyenek egy kupacba. Mindegyik ilyen felskálázó modell, amit itt én összegyűjtöttem nektek, annak külön-külön a linkjét persze beleírom a videó leírásába. Ez a 4X Nomos 2, a 4X Nomos 8K DAT, az Ultra Sharp, az is négyszerező, akkor a Spanken Data, a Red Hedgen Sharper, itt a legelsőt érdemes letölteni, ami itt legfelül van ezen a megosztott Google Drive-on, illetve még a Swinier modell, de azt szerintem nem emeltem ki külön az OpenModel DB weboldaláról, de akkor majd ezt is beleírom a videó leírásába. Hogyan tudunk egy ilyen felskálázós feladatot végrehajtani a Chainerrel? A Chainerrel nagyon egyszerű, főleg akkor bánni, hogyha már használtad mondjuk a ConfigUI-t képgeneráláshoz. Ez is egy ilyen csomópont alapú felhasználói felület, rengeteg képmanipulációs feladatot el tudsz vele végezni, miután feltetted és elindítottad, itt a bal oldalon láthatsz egy ilyen vége láthatatlan hosszú menüt, amivel rengeteg mindent el lehet végezni egy képen, módosítást. Tehát tulajdonképpen felépítünk egy munkafolyamatot, megnyomjuk felül a play gombot, ami végigmegy ezen, és akkor a végén kiköpi azt a képet, amit szerettünk volna. Nézzük meg akkor egy ilyen felskálázás, hogy történik. Először is be kell töltenünk egy képet, ezt a Load Image csomóponttal tudjuk megtenni, ezt ide bedobjuk. Ez fogja betölteni a képünket. Aztán be kell töltenünk azt a modellt, amit szeretnénk használni. Ide beírjuk, hogy modell. Itt látjátok, hogy több load modell van, hiszen, mint mondtam,
Többféle modellformátumot használ a Chainer, van a PyTorch-os, van az SCNN és van az ONNX. Mi most jelenleg a PyTorch-os load modellt használjuk, ez ilyen kis narancsárga, ilyen színekkel vannak ezek megkülönböztetve, hogy ne tévesszed el, hogy melyik. Ezt ide berakjuk, és utána itt már ki is választhatjuk azt a modellt, amit szeretnénk használni. Itt van mondjuk legyen az Ultra Sharp, kiválasztom ezt az Ultra Sharp modellt, látjátok betöltődik, látjuk azt, hogy milyen típusú modell, hányszoros felbontást növelést hajt végre alapértelmezettem, és ugye mi a neve. Utána van egy csomópont, amit be kell raknunk, ami felskálázza a képünket. Ez az Upscale Image, értelemszerűen ezt is a PyTorch-os részről kell kivenni, ha PyTorch-os modellt használunk. Tehát fogom, ez a PTH kiterjesztési fájlokhoz van, ide lerakom, és összekötöm a képemmel. Tehát az a kép, amit majd fel fogunk skálázni, mondjuk legyen ez a hölgy. Itt a képet rákötöm, ezt a sárga kis pöttyöt ide. Látjátok, hogy nem lehet eltéveszteni sem, hiszen a lila pöttyöt mondjuk nem tudom ide kötni, csak a megfelelő típusú ilyen összekötési pontokat lehet egymással összehúzni. Úgyhogy itt a modellt ide rákötöm, és már ez meg is van. Utána meg is tudjuk tekinteni a képet, nem feltétlenül kell lementeni a View Image, ezt ide bedobom, és akkor rákötöm a képet, és ennyi tulajdonképp a felskálázás, rányomok a play gombra, betöltődik a kép, betöltődik a felskálázó modell, látjátok, hogy éppen hol tart a folyamat, és itt látjátok még az időt is, hogy az egyes csomópontok mennyi idő alatt futottak le, tehát kevesebb, mint 5 másodperc összesen, és kinagyította a képünket az eredeti 1024x1536-os képből, készült 5 másodperc alatt egy 4096x6144 pixeles kép, ami hihetetlenül gyors. Természetesen nekem egy elég erős videókártyám van, és a processzor sem olyan rossz, de amikor még a régi gépemen teszteltem, akkor is szuper gyorsan futnak le ezek a felskálázó modellek, tehát tényleg nagyon-nagyon egyszerű gépeken is szuper jól lehet használni ezeket. Jó, ugye szeretnénk azt mondjuk, hogy egyből mentsen is le a számítógépünkre, akkor mit teszünk? Értelemszerűen megkeressük a Save Image nódot, és azt ide bedobjuk. Itt a képet fogom, ráhúzom ide. Most itt még nekünk be kellene állítani egy-két dolgot, például az, hogy hova mentsen le a képünket, milyen néven mentsen le, milyen formátumban. A legegyszerűbb feladata az, hogy megmondjuk neki, hogy hova mentse le. Általában tök jó lenne, hogyha ugyanoda mentené le. Jó, akkor nézzek rá a mikrofonra, hogy be van-e kapcsolva. Tehát, hogy jó lenne ugyanoda mentené le, mint ahol eredetileg a képünk volt. Tehát fogom itt a mappa nevét, a directory-t, ami a load image-nél van, és rákötöm ide a save image-re, és látjátok, ide bemásolta azt a mappát, ahonnan megnyitottam ezt a fotót. Itt akár egy subdirectory-t is meg lehetne adni, de nem ezt fogjuk most megtenni, hanem pontosan ugyanoda mentjük le a képet, mint ahonnan beolvastuk, csak egy picit más néven. De ezt ugye valahogy jelölni kellene, hogy ne írja felül az eredeti képet, ezért megváltoztatjuk a képnek a nevét. Ezt úgy tudjuk megtenni, hogy használunk egy olyan nódot, amivel szöveget tudunk manipulálni, méghozzá a text append nódot, ezt ide lerakom, és azt mondom, hogy van egy szövegem, ami a fájlnak a neve, ezt fogom, ide bekötöm, és jó lenne, ha mondjuk benne lenne a felskálázásban, hogy melyik modellt használtad, és a modellnek a nevét, azt pedig rákötöm a text B-re. Ide beírtunk egy szeparátort, ez egy kötőjel, tehát úgy fog kinézni a fájlnevünk, itt alul látjátok is, hogy az eredeti fájlnak a neve kötőjel a felskálázó modell neve. Ezt fogom, ide az output textet rákötöm az image name-re, és itt egyből látni is a save image-nél, hogy ez lesz majd a neve, megadjuk a kimeneti formátumot, az legyen mondjuk egy PNG, tökéletesen jó, és látjátok, hogy innen már el is tűnt alul
az a piros felkiáltójel, de most ez direkt itt letörlöm. Látjátok, piros felkiáltójel van, azt mondja, hogy hiányzik valami input data, ugye a directory, tehát nagyon jó itt egyből látni. Ha most rákattintok a play gombra, akkor szépen végigmegy a folyamat, és egyből legenerálja úgy a képet, hogy abban a mappában, honnan megnyitottuk, csak egy olyan fájlnévvel, aminél beleírja a fájlnak a nevébe, hogy melyik felskálázó modellt használtuk. Tehát ennyire egyszerű a folyamata. Hogyha egy másik képet akarsz felskázni, akkor ide beledobod, és már lehet is nyomni a play gombot, és szépen megcsinálja a munkafolyamatot. Ezt a munkafolyamatot el tudod menteni, a file menü save-vel le lehet menteni a munkafolyamatot, és utána később be tudod tölteni. Tehát érdemes mindig elmenteni, hogy ne kelljen utána ezzel vacakolni, csinálj egy ilyen mappát a gépeden, ahol elmented ezeket a munkafolyamatokat, amivel feldolgozod a képeket. Mi van akkor, hogyha több képet szeretnél módosítani egy mappen belül? Rengeteg van, és mindenken végig akarod futtatni, és nem szeretnéd egyesével mindig bedobálni és nyomogatni a play gombot, akkor nagyon egyszerű, van egy olyan node, aminek az a neve, hogy load images, tehát többes számba, de most megnyitom nektek, itt látjátok, hogy ki kell választani a mappát, ahol a képek vannak. Itt írja amúgy, hogy figyeljünk oda, hogy a hasonló fájltípusokat fogja csak betölteni, tehát ne össze-visszák legyenek benne, hanem hasonló típusú fájlok. Itt az image, azt ugyanúgy elkötött az upscale image-re, tehát ugyanúgy megvannak ezek, a neve is itt van, amit rá lehet kötni a save image-re, és szépen végigmegy majd ezen a mappán, és minden egyes képnél végrehajtja ezt a teljes munkafolyamatot. Mi van akkor, hogyha másik fajta modell szeretnél használni? Van egy olyan modell, amit én itt emlegettem, ez a Spank Data. Itt ez a formátum, amit letöltünk, ez egy ONNX formátum. Ilyenkor természetesen nem jó a PyTorch-os load modell, tehát a másik load modellt kell használnunk, ami az ONNX-et tölti be. Tehát azt mondjuk, hogy ide egy kicsit lejjebb megyünk, és használjuk ezt a ONNX modellbe töltött load modell, kiválasztjuk ezt az ONNX fájlt, látjátok, hogy egyből csak ez az egy darab jelenik itt meg. Ugyanúgy van egy upscale része, ide leszkrollozok az ONNX részhez, akkor itt jobban látjuk majd. Itt van, látjátok, a processingen belül itt az upscale image, ide rakjuk, a képet rákötjük erre, a modellt hozzákötjük ehhez. Látjátok, hogy más a kis pöttyöknek a színe, tehát azért, hogy ne keveredjen a PyTorch-sal. Ugyanúgy a text appendet hozzáadjuk. Itt van. Ide betöltjük a textába a fájlnak, a nevét, bocsánat, tehát a nevet bekötöm ide, bekötöm a modell nevét ide alulra, az elválasztó vonal egy kötőjel, és akkor utána lementjük a képet a save image-el, ezt ide dobom, itt az image, lementem, a directory ugyanaz, a kép neve az, amit így előállítottunk, és ennyi volt az egész. Ha most rákattintanék a futtatásra, akkor 2 felskálázást végezne el, hiszen elvégzi a 4X Ultra Sharp-al, és elvégzi ezzel a másik ONNX-es modellel is. Úgy tudod lekapcsolni azt, ami nem kell, hogy jobb gombban rákattintasz, és akkor Disable-re rakod azt a csomópontot, azt a nódot, amire nincsen szükséged. Látjátok, ilyen kicsit homályosak lettek azok a csomópontok, viszont a load image-ünk megmaradt, tehát már lehet is használni, bár lehet, hogy értelmes, hogyha sok különböző ilyen modellt használsz, ugye még van az NCNN, akkor lemented külön-külön azt a munkafolyamatot hozzá, de így is meg lehet oldani, hogy egy munkafolyamaton belül van, és akkor utána visszakapcsolod a jobb gomb enable-lel, hogyha arra van szükséged, és akkor a másikat rakod disable-re, tehát hogy erre nincsen szükségünk.
Oké, megvan az, hogy hogyan lehet betölteni egy egész mappányi képet, hogyan lehet akkor felskálázni egy darab fotót is akár, és szépen lemenni a gépünkre. De nézzük meg akkor, hogy milyen különbség van ezek között a modellek között. Ennek a segítségére igénybe vettem egy nagynyelvi modellt, amivel leprogramoztattam egy olyan felületet, ahol összehasonlítja nekünk a modelleket, amiket én itt letöltöttem magamnak a gépemre. Itt 9 modellt hasonlítunk össze, látjátok itt a Realhead Gensharpert, a Nomos-t, az Universal Upscaler-t, Superscale, az is egy jó modell, majd belerakom a videó leírásába, Ultrasharpot, stb. Úgy tudjuk megnézni, hogy Ctrl gomba szépen rákattintak a képre. Mindegyik kis dobozkába azt a képet olvasta be, ami az adott felskálázáshoz tartozik, és mindegyiknek ki is írta a nevét. Még kattintsunk, nézzük meg mondjuk a szemét, egy kicsit odébb mozgatom a képet, másik irányba természetesen. Mondjuk legyen itt ez a szeme. Jó, még mehet a nagyítás. Még bőven mehet. Remélem, hogy nem lesz akkora nagy tömörítés a YouTube-on, ami miatt nem fogjátok látni esetleg. Hopp, egy kicsit nagyot ugrik a fellenyíl miatt. Nem baj. Itt van az eredeti képünk is. Azt megnyitom mindjárt. Lássuk csak. Az eredeti képünk itt van. Itt is ránagyítok. Tehát ez az eredeti képünk, nagyjából így egymás mellé téve, hát nagyítok rajta még egyet, körülbelül hasonló mérete van, egy icipicit nagyobb az eredeti kép, most ide rakom, és akkor erre van szükségünk. Tehát látjátok az eredeti képet, és itt vannak a felskálázott képeink, hogy mennyivel sokkal jobbak lettek ezek a felskálázott képek, mint ami az eredeti volt. Remélem ez átjön majd azért a YouTube-on is. Tehát ehhez képest nagyon-nagyon homályos volt. Itt a szemöldökös szempillát nem látni annyira. Itt látszik, hogy ezek a kis drága kövek, amik ott vannak az orra fölött, azok is mennyivel szebbek lettek. És itt látjátok azért a modellek közötti különbséget. Mindegyik teljesen másképp dolgozik. Nekem személy szerint amúgy az Ultrasharpnak a képet nagyon tetszik, az nagyon jó minőségű képet generál, illetve, melyik volt még talán, még a Swinair az is elég jó, de látjátok, hogy például itt mondjuk a Spunk & Datánál itt egy kicsit van benne ilyen színzaj, ami például az Ultrasharpnál nincs, mert ott teljesen fehér ez a rész, láthatjátok. Tehát itt ez tiszta maradt, illetve ez a barna rész is teljesen tiszta. Melyik jó még ezek közül? Hát a Nomos 8K DAT az egy picit homályos maradt, ez a Realhead Gensharper is, de például ez az Universal Upscaler V2 Sharp, ez is egy elég jó eredményt adott, bár itt vannak benne ilyen plusz vonalkák, ami az Ultrasharpnál nincsen, tehát ott az amúgy a fájlméreten is látszódik, hogy nem rak bele annyi plusz ilyen részletet, ami esetleg nem is volt ott, de ez az LSD-IR is elég jó kimenetet adott, akár ezt is lehetne használni, ez is nagyon jól néz ki. Nagyítsunk még bele egy kicsit. Jó, és akkor odébb viszem, itt, hogy a köveket kiemeljük. Jó, oké, és akkor megnézzük itt a köveket. Hát látjátok, hogy azért teljesen más lett. Tehát sokkal jobbak lettek a kövek, itt nagyon szétesik, hogyha ránagyítok. Egy picit visszaveszem, körülbelül akkor lesz hasonló méretű, mint amik itt a képen láthatóak. És tényleg az Ultrasharp elég jó képet adott.
azért némelyiknél nagyon felerősödött a színzaj, de láthatjátok például a Real Sharpernél ezek a színzajok, itt ezek a zöldes, ilyen, meg a tömörítésből, ami eredetileg volt file, vagyis hát inkább ez a képgeneráláskor, mert hogy ezt a Midjourney-vel generáltam, itt ez nem volt tökéletes, és ezeket, ez a 3 alsó modell, ez nagyon-nagyon gyönyörűen megcsinálta, és nem erősítette fel ezeket, illetve itt a Nomos 8K datnál is gyönyörű szépen eltűnt ez a rész. Tehát ezért mondom, hogy hasonlítsátok össze magatoknak, rakjátok be a munkafolyamatba egy adott képet, ami szeretnétek kipróbálni, és mindig cserélgessétek le a modelleket, és akkor a kimeneteket össze tudjátok hasonlítani egymással, és ott látni fogjátok, hogy melyik tetszik nektek jobban. De mint mondtam, felhasználástól függ, tehát hogyha egy képregénykockát kell felnagyítani, ahhoz más modellt fogsz használni, mint egy élethű képnek a felnagyításához. Ide kiraktam még nektek azt a 2 modellt, ami még eléggé ismert. Itt a Superscale is, meg ez a másik is. Most itt pont ezeknél nincsen preview kép, de nagyon jó minőséget produkál ezek közül is mind a 2. Tehát ezeknek mindegyiknek a linkjét belerakom a videó leírásába, ott meg tudjátok nézni. Hogyha bárhol elakadtatok, akkor van egy Discord csatornája az MP3 YouTube csatornának, vagyis inkább Discord szervere, ahhoz, hogy csatlakozhassatok hozzá, van egy ilyen invite link, az ott van benne a videó leírásában, úgy tudtok csatlakozni, és itt meg tudjátok osztani azokat, amiket generáltatok, vagy ha elakadtatok valamiben, akkor itt nyugodtan feltetitek a kérdést, és amint tudok, válaszolok, vagy az a több mint 300 ember, aki már a szervernek a tagja, biztos, hogy segítőkész lesz, és válaszol nektek a problémáitokra. Természetesen más módszerek is léteznek felskálázásra, ilyet már többet bemutattam az MP3 YouTube csatornán, például a Supir, vagy a Clarity, vagy ugye a Photoshoppal is lehet, a Stability AI-nak is van ilyen felskálázó lehetőség, illetve vannak mindenféle workflow-k, mint itt a Clarity Upscaler, de ezeknek mindegyiknek sokkal-sokkal nagyobb erőforrás kell. Ezek általában a generatív modellek, tehát hogy oda, ahol kinagyítják a képet, oda kitalálnak azért plusz dolgokat, ez nem jellemző ezekre a felskázó modellekre, amiket most nektek mutattam itt a Chainerbe, úgyhogy elég nagy természetesen a kimenet különbség a 2 között, hogyha nagyon-nagyon hiányos egy kép, nagyon szét van esve, akkor elképzelhető, hogy ezek a generatív modellek jobb eredményt adnak, viszont mivel halucinálhatnak is, ezért olyanokat is oda képzelhetnek, ami a valóságban nem volt azért annyira ott, tehát egy teljesen másik automárkának elét, mint mondjuk itt a Clarity Upscalernél, vagy teljesen másik utat, növényzetet képzel oda. De ezek tényleg akkor jók, amikor egy nagyon-nagyon szétesett képet szeretnél felnagyítani, viszont nagy erőforrás igényük van, nem úgy, mint itt a Chainerben használt modelleknek, amit az Open Model DB-ről lehet letölteni, ezeknek nagyon minimális a gépigénye. Egy pár számadat, csak hogy tudjátok, hogy mennyi ideig tart egy darab képnek a felskálázása. Ez a kép, amit bemenetnek megadtam itt a Chainernél, ugye ez egy 1024x1536 pixeles kép, ez például a Swinaire-rel 20 másodpercig tartott, a Nomosszal 21-22 másodperc, az Ultra Sharp-al mindössze 3,5 másodperc volt, tehát az az egyik leggyorsabb modell amúgy, a Superscale is 3,5 másodperc volt. Viszont a Real Sharper az 45 másodpercig futott, úgyhogy számítsatok rá, hogyha nem annyira erős a gépetek, akkor az tovább fog tartani. A Spank & Data az pedig mindössze 6 másodperc volt. Szeretném még megemlíteni azt, hogy a telepítés után jelzi majd amúgy a Chainer, hogy fel kell telepíteni azokat a plusz függőségeket, még amire szüksége van. Hogyha ezt elfelejtetted, vagy nem írta valamiért ki, akkor itt jobb oldalon a kis fogaskerékre kattintva van egy olyan rész, hogy nem is ezt a részt akartam, természetesen, hanem mellett ez a lefelé mutató nyíl, ez a Dependency Manager, és itt mind a 3 pakkot töltsétek le, tehát mind a 3-ra szükség van, attól függően ugye lehet, hogy másfajta modellt töltesz be majd, jó, hogyha mindegyik rajta van a gépeden, ugye eltart majd egy darabig, amíg ezeket letölti, mert elég nagy
méretű fájlokat is tartalmaz, például a PyTorch, nem kell meglepődni, el fog tartani egy ideig, de utána már többször nem kell letölteni. Itt a beállításokban amúgy csak ilyen minimálisokat lehet beállítani, a grid legyen, meg animáció legyen, láttátok, hogy éppen hol tart a folyamat, akkor, hogy milyen template-tel induljon, a Pythonnál, meg a PyTorchnál be lehetne ilyen plusz dolgot állítani, és látjátok, itt lehet azt is beállítani, hogy mondjuk a processzort használja, és ne a videókártyádat, tehát akár azt is lehetne, illetve ha több videókártyád van, akkor ki tudod választani, hogy melyiket használja. Ilyen azért elég sok embernél előfordul, akár akkor, hogyha mondjuk beépített videókártyád van, plusz még vettél egyet, vagy esetleg 2 különböző van valamire a gépedbe, itt meg tudod adni, hogy melyiket szeretnéd használni. Illetve nagyon jó még ez is, hogy meg lehet adni egy memória limitet, a videókártya memória limitjét. Ez azért jó, mert hogyha megadunk egy konkrét értéket, akkor nem fog megtörténni az, hogy elszáll a gépünk, mert például kifutott a memóriából a videókártya, és akkor leállít az egész, és lehal minden ablakunk, amit csak lehet. Jó, ennyi lett volna a mai videó mára, hogyha tetszett, akkor kérlek lájkoljátok, osszátok meg, hogy másokhoz is eljusson. Tényleg ez a legegyszerűbb módja a képek feskázásának, és ez egyik leggyorsabb. Ez nagyon-nagyon kis teljesítményű gépeken is szuper jól futnak, tehát nem kell használni feltétlenül ezeket a megoldásokat, mint a Supir vagy a Clarity Upscaler, mert hogy azokhoz tényleg nagyon-nagyon nagy erőforrás kell, és még azokon is nagyon sokáig tart a képek felskálázása, bár azért döbbenetes, hogy miket tudnak alkotni, de azért bennük van a halucináció lehetősége is. Minden, amit itt összegyűjtöttem, természetesen belerakom majd akkor a videó leírásába nektek. Úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!